kis rész legyen. Itt lesz a ajtó. 610. Lépjünk be. Láthatjuk, hogy először is van itt egy tévé, 1, 2, 3, 4 szekrény, egy asztal 2 ember részére, telefon, naptár, itt van egy ilyen tároló kis rész, látható tele van rakva mindenfélével. Én itt lakom fent. Itt van egy-két ilyen cucc. Van 2 szekrény, amiben ugye egy ennyi. Meg is mutatom. Ajtót kinyitjuk. Hát, ez itt ennyi. 1-2 cucc fent. Egy-két cucc lent. Nézzük meg a toalettet. Ó, igen. Toalettet kinyitjuk. Ami jó itt a hajózásnál, hogy mindent úgy mond le kell fixálni, tehát például ez az ajtó is, ha megnézzük, akkor egy mágnessel lefixálható. Ez itt a szuper toalett. És egyben a zuhanyozó részleg. Itt is ugyanúgy van két törölköző és egy-egy kinyitható tároló rész. Hát, körülbelül ennyi. Látható itt a katasztrófát elkerülendő mentőmellény, illetve ez a védelmi felszerelés, amit akkor kell használni, amikor ugye az utasoknak megmutatjuk, hogy nekik hova kell majd menni, amikor esetlegesen valami probléma törne ki a hajón. Hát körülbelül ennyi. Ez volt a szoba. És akkor most majd teszek egy felruccanást valamikor, és megmutatom, hogy milyen a hajó más területe. Sziasztok!